kezdték kísérni altábornagyot, aki a szabadságharc első jelentős győzelmi aratta, Pellaszlán. A reggeli órában követtem a többi 9 tábornagot. Ma nekem, holnap neked, mondta Nagy Sándor a hadbírónak. Csámból fogok én meghalni, itt a tetőn fog a vérem kifolyni. Őszi napnak csendes fénye, tűzre áll a fényeségre. Gondolom, hogy említést érdemelne egy ilyen beszédnél az ember. Az ember, aki a halálára készül, akinek már nincsen semmi reménye, hiszen ismeri az ellenséget, tudja, hogy kegyelemre nem számíthat. Amikor hősök, akár mai hősökről gondolkodunk, akár a történelem régmúlt hőseiről, nagyon sokszor bele tudjuk képzelni magunkat a helyünkbe. Vajon lenne bátorságunk Hunyadival együtt a török ellen vonulni? Hogy lenne bátorságunk Petőfivel együtt kiállni március 5-én és elszavarni a nemzetudalt? Lenne bátorságunk az 56-os hősökkel együtt a tankok ellen harcolni? De nagyon nehéz elképzelni azt a helyzetet, amikor már nem bátorságkel, amikor már nem hősiességkel, hanem valamiféle bölcsesség szembenézni a sorsunkkal, azzal megbékélni és emelt fővel a bitófához lépni.